Sziasztok, én Attila vagyok, és itt is lenne az első videóm, amire úgy gondoltam legyen egy kérdezfelelek, kicsit ismerjetek meg. De nem is húznám tovább az időt, kezdjük is el. Első kérdés. Milyen gyakran lesznek videók? Hát, megpróbálom. Nem tudom még pontosan. Második kérdés. Milyen videók lesznek? Hát, hogyha itt arra értettétek, hogy gameplayek vagy vlogok, mind a kettő, gameplay is, vlog is. Harmadik kérdés. Miért kezdtél el videózni? Hát ez úgy volt. Ültem román órán, unatkoztam, és gondolkoztam, és eszembe jutott. Negyedik. Lesznek-e challenge videók? Lesznek, kommentbe írhatok is már challenge-eket, megpróbálom teljesíteni őket. 5. Milyen gameplayek lesznek, ha lesznek? Hát, CSGO és FIFA 16. Aztán, ha még valami jó kijön, akkor az is. Több mint valószínű. 6. Mivel veszed a videót? Videókat Bandicammal veszem, aztán lehet, hogy kipróbálom a Frapsot is. 7. Mivel veszed a hangod? Hát a hangomat nem valami jó mikrofonnal veszem, meg is mutatom. Ezzel a Genius mikrofonnal. Ennyi is lett volna ez a kis videó, nem akarom túl elhúzni egy első videóra. Aztán nap folyamán, vagy holnap jön is egy FIFA 16 videó, lehet, hogy még egy CSGO is. Na de ezt nem is húznám tovább. Én Attila voltam, köszönöm a figyelmeteket. Ha tetszett a videó, nyomjatok egy lájkot, iratkozzatok fel, hogyha még nem tettétek. Én Attila voltam, sziasztok!